Dear guests, a few minutes and we will begin our lecture. Thank you. Jelenleg a Sopron-kőügyei Fegyház és börtönben töltöm életfogytiglani 25 éves büntetésemet. Jézus segített, hogy eltörölje teljesen a múltamat. Én nem is tudom igazából elképzelni már máshogy az életemet. Én megtapasztalhattam azt, ahogyan kellett volna élnünk annó talán, és ezt tartom a legnagyobb büntetésnek, hogy most kaphattam meg Jézus tanítását, hogy nem előbb. De nem bánkódásból, hanem annyira csodálatosan szép, hogy büntetés, hogy aki nem ismeri meg. Minél később ismeri meg az ember, annál nagyobb büntetés számára. Mert akkor jön rá Isten igazából, hogy mit is jelent Jézus. Nincsen múltam, nincs gondolatom, nincs olyan gonosz cselekedetre való hajlam sem, ami esetleg rosszá vihetne innentől kezdve, mert nem tud rosszra vinni semmi. Nincs az az erő, ami Jézusnál erősebb lenne. És itt bent hirdethetem az evangéliumot, ami nekem nagyon nagy ajándék. De minden nap fel kell állni, és minden nap Jézushoz kell fohászkodni segítségért. Nem kellenek nagy imák, meg nem kell olyan hatalmas dolgot tennünk azért, hogy az Atya még jobban szeressen minket. Pedig föl sem foghatjuk, hogy mit tesz értünk a mindennapokban. Láttam, hogy sekesek mit csinálnak, mi a feladatuk, kint a civil életben is, meg itt benn is, tehát ez nem volt nekem új, de érdekesnek tűnt, mert ugye, hogy én ebben mit fogok csinálni, vagy mit fogok itt ténykedni. Mindegy, elvállaltam, és attól kezdve én 12 augusztusa óta sekresés lettem, és kezdődött el nekem a vallási életem. Szerettem. Ahogy kint szerettem énekelni, zenélni a bálokat, mulatos zenéket, meg mindenfélét, én nem gondoltam volna, hogy ezt ugyanígy fogom szeretni, ezeket a zenéket, ezeket a dalokat. És nagyon szerettem őket játszani. Nagyon sokat beszélgettünk Lajos atyával, az életemről, családról, mindenről, ami akkor engem érdekelt, nyomasztott, vagy jókedvezőített, tehát minden. Ő volt a minden tudója az én lelkemnek, agyamnak, életemnek itt a börtönben. Bármi gondom, problémám volt, mindenben hozzáfordultam, és minden problémámat megoldotta. Tehát elég volt vele egy beszélgetés, és jobbra fordult az a napom. Amikor mondtam a családnak, hogy sekrecsés lettem, azt mondja, apu, te sekrestés? Hanem igen, én sekrecsés lettem. És azt mondja, mit csinálsz? Hát mondom, csöngetek, olvasom a Szent Leckét, vagy a Hívek imáját, majd amikor elkezdtem zenélni is, illetve játszani a dalokat, akkor mondtam azt is, hogy most kántorként is csinálom a dolgokat, és hogy nagyon jó érzés. És örültek neki. És nem azt mondták, hogy apu, ezt ne csináld, ez nem te vagy. Nem azt mondták, hogy nem te vagy, hanem örültek. Mert tudták azt ők is, hogy nyilvánvaló, hogy ha ezen az úton járok, és megtaláltam valamit, ami nekem csak jót hozhat, azt nem rontják el.
Dear guests, I would like to extend a warm welcome to all of you Nagy and begin by szeretettel providing you with some köszöntöm technical Önöket. details for Néhány the days technikai ahead. részletkérdést szeretnék First of tisztázni. all, I would like to Először is ask the szeretném attendees who are using a megkérni translators device azokat a during the résztvevőket, akik lecture to tolmácskészüléket turn it on használnak by az pressing the előadás alatt. button on the A front. bekapcsoláshoz az első oldalán Then található scroll gombot kell down to megnyomni, the és a required megfelelő language nyelv with the help of the kiválasztásához button found tekerjenek a on the megfelelő right side of csatornára, the amelyet a device. készülék jobb oldalon The volume találnak. can A be hangerőt adjusted on pedig the a left side. bal oldalon tudják állítani. I would also like to ask Kérek mindenkit, everyone hogy a to return fakultáció their végén devices a before they pavilon leave after the elhagyásakor adják le presentation. a Thank you tolmácskészülékeket. very much Köszönöm in szépen. advance. Our lecture will be held in French. Francia nyelven hangzik az Kedves előadás. vendégeink, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Engedjék meg, hogy elsőként néhány technikai információt megosszak önökkel. Tisztelettel kérjük a zarándokokat, akik az előadás folyamán tolmácskészüléket használnak, hogy bekapcsoláshoz nyomják meg az elülső oldalán található gombot. A kívánt nyelv eléréséhez tekerjenek a megfelelő csatornára, melyet a készülék jobb oldalán tehetnek meg. A hangerőt pedig a bal oldalon tudják állítani. Kérünk mindenkit, hogy a fakultáció végén a pavilon elhagyásakor adják le a tolmácskészülékeket. Köszönjük. A mai előadás francia nyelvű lesz.
Isten hozta önöket, kedves vendégeink, sok szeretettel köszöntök mindenkit a Nemzetközi Eukarisztikus Kongresszuson, itt a Hung Expón. Tóth Zsófia vagyok, a Magyar Katolikus Rádió munkatársa. Tegnap Damien Stein, a Cor et Lumen Christi közösség alapítójának magával ragadó előadását hallhattuk, bizonyára a mai előadáson is kivételes élményben lesz részünk. Ahogy tegnap, így ma sem lesz könnyű döntést hozni, hogy melyik fakultáción vegyünk részt. Hit és tudomány, egy matematikus útja Jézusig. Egy történet 7 szóban, akiről szól Jean-Luc Mons, 7 gyermekes családapa, boldog nagyapa, a Ferenc pápa által alapított Caris, avagy a katolikus karizmatikus megújulás nemzetközi szolgálatának korábbi moderátora. Jean-Luc Mons szerint az evangelizáció olyan, mint az ejtőernyőzés. A lélek a megfelelő időben érkezik, sem előbb, sem később. A megfelelő pillanatban kinyitja az ejtőernyőt, és megadja az ajándékot, amely ahhoz szükséges, hogy elérje az ember szívét. A Szentlélek működése észlelhető, és nem szabad korlátozni. Ezt a gyönyörű gondolatot fejti ki előadásában. Az Eucharistia és Szentlélek. C'est le titre de mon intervention. Az Eucharisztia és Szentlélek. Vele ez a címe a mai tanításomnak. L'Eucharistie et le Saint-Esprit. Az Eucharisztia és a Pour Szentlélek. commencer, je voudrais que nous nous tournions Azzal vers la szeretném Vierge kezdeni, Marie hogy forduljunk a szűzanya et que nous la felé, prions chacun dans notre langue, és mindenki a saját nyelvén que nous disions imádkozzon. un Ave Maria, Mondjunk el egy ensemble. Ave Mariát pour együtt. demander à Marie, qui est l'épouse de l'Esprit Saint, Kérjük d'être Máriától, aki a avec nous Szentlélek pendant jegyese, ce hogy carrefour legyen et de nous velünk guider. ezen a fakultáción, és ő Je vezessen vous bennünket. salue, Marie, Üdvözlégy, Mária! pleine de grâce. Kegyelemmel Le teljes az Seigneur Úr van est te avec veled. vous. Áldott Vous vagy te êtes az bénie asszonyok entre között, toutes les femmes, és áldott a te et méhednek Jésus, le gyümölcse fruit de vos Jézus. entrailles, est béni. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek Sainte szent Marie, anyja, Mère de Dieu, imádkozzál prie pour érettünk nous pauvres bűnösökért, pécheurs, most és halálunk óráján. maintenant et à Amen. l'heure de notre mort. Amen. Alors, je vais vous parler de l'Eucharistie Az comme une Eukarisztiáról Pentecôte úgy fogok continuelle. beszélni, mint folyamatos pünkösdről. Pour bien structurer, je vous donne les 4 points de mon És szeretném intervention. megnevezni, hogy mi az a 4 pont, D'abord, une amiről courte beszélni fogok. introduction sur les sacrements Először egy qui rövid n'existent bevezető que következik par l'action de a l'Esprit Saint. szentségekről, amelyek csak azért Ensuite, létezhetnek, mert a Szentlélek működik Je bennünk. développerai l'Eucharistie Utána et l'Esprit Saint. kifejtem az Eukarisztia és a Szentlélek Troisièmement, témáját. nous verrons notre participation Utána à következik, l'œuvre de la grâce a, dans les sacrements et en particulier dans ami l'Eucharistie. Et puis le közreműködésünkről dernier az point, ce sera Eukarisztiában, la Pentecôte continuelle. az utolsó pont pedig Alors, a le folyamatos premier pünkösd point, lesz. Első il n'y a pontunk, pas de sacrement nincsenek sans szentségek Esprit Saint. Szentlélek nélkül. Vous savez que les sacrements, ce sont le moyen habituel, Tudjátok, imaginé hogy par a Dieu de szentségek toute azok a éternité, szokásos pour nous eszközök, remplir de son amiket esprit. Isten öröktől fogva elgondolt, L'esprit qui hogy purifie eltöltsön et minket qui lelkével, divinise. azzal a lélekkel, Alors, aki le signe megtisztít que la és liturgie nous donne de átistenít cette minket. action de l'Esprit Saint, A jel, c'est amit a liturgia l'épiclèse. ad nekünk a Szentlélek Ça vient d'un működéséről a mot, de deux szentségekben, mots grecs, az epiklézis. Ez egy görög szó, Klésis, appel, az epi és a klézis sur. összetétel, epi azt jelenti Épiclèse, arra, a klézis pedig appel hívás. sur, Tehát a Szentlélek soit sur les lehívása dons valamire vagy de valakire. l'Eucharistie, soit sur les personnes. Et donc, tout sacrement Minden comporte szentségben une van ou egy plusieurs vagy több épiclèses, epiklézis, et souvent accompagné amit de gyakran l'imposition kísér des mains du kézrátétel. prêtre, qui rappelle le geste que Ez Jésus faisait emlékeztet a quand il betegekért priait pour les imádkozó Jézus malades. gesztusára. Alors, cette imposition des mains Ez a est bien kézrátétel jól visible látható. lors de la confirmation. A bérmálkozás, L'évêque impose les mains sur la amikor a personne qui püspök reçoit
le ráteszi a sacrement, kezét c'est arra, aussi aki très megkapja a visible dans szentséget. les ordinations Ez nagyon diaconales, nyilvánvaló a szenteléseknél, presbytérales diakonus pap et épiscopales. és püspök szentelés során. Mais c'est aussi, et parfois plus discret, visible De dans, ugyanígy megjelenik, par lehet, hogy exemple, diszkrétebben le sacrement de réconciliation a à la gyónás fin. szentségében, a Moi, je végén. me suis confessé ce matin avant de vous parler. Én ma délelőtt Et gyóntam, après, au moment du pardon des péchés, és le amikor prêtre a impose les bűnbocsánat mains következik, et il dit, a pap a il fejen appelle fölé l'Esprit Saint teszi qui a va kezét, hívja a faire szent son œuvre lelket, en moi. és utána a Szentlélek C'est jön és vrai elvégzi aussi a munkáját bennem. dans le sacrement des malades, Ez igaz a c'est aussi betegek vrai dans le szentségére sacrement is, du mariage. a házasság Je pense que szentségére, beaucoup d'entre vous és azt sont hiszem, hogy mariés sokan közületek et házasok, après avoir été témoin de l'engagement définitif des jeunes époux, le prêtre Amikor, impose les mains a pap sur les tanulja jeunes volt az új mariés házasok végleges pour qu'ils puissent elköteleződésének, s'aimer l'un l'autre fölé avec la tartja a force kezét, hogy majd a et la lélek douceur erejével de és l'Esprit Saint. szelídségével tudják C'est szeretni magnifique. egymást. Hein? Ez C'est csodálatos. magnifique. Ez csodálatos. Ça, c'est ce que l'Église nous donne, Ezt adja ce nekünk az que Dieu nous egyház, donne à travers l'Église. amit Isten ad az egyházon Alors, keresztül. maintenant, voyons le cas de l'Eucharistie. Akkor most Alors, nézzük meg az l'Eucharistie, eukarisztia esetében, c'est un hogyan des történik ez. sacrements où il y a plusieurs épiclèses. Az eukarisztiában több epiklézis Et is je van. voudrais illustrer cela És hogy par une courte ezt vidéo illusztráljam, qui a été szeretnék prise en bemutatni France, à egy Lourdes, videót. le Ez a 7 videó Lourdesban novembre készült 1999. 1999. november C'était une 7-én. messe présidée par Monseigneur Billet, qui Ez est a décédé Monseigneur maintenant, Billet által celebrált szentmisén qui történt, était ő le most már président meghalt. de la conférence Akkor ő volt a francia épiscopale de püspöki France, konferencia un homme elnöke. très important. Hein. Nagyon fontos À ember côté de volt. lui, il y avait le cardinal Mellette állt Lustiger, Lustiger bíboros, très connu aussi, ő et is egy nagyon Monseigneur ismert Haidt. személyiség, és Et Monseigneur puis, Haidt. autour d'eux, il y avait tous les évêques És de tous les körülöttük diocèses de France. az összes francia püspök koncelebrált. Franciaország Et összes ils ont, egyházmegyéjéből. au cours d'une messe normale, Egy teljesen vous savez, normális il y a une szentmise chose que vous során, devez savoir. tudjátok, Ce valamit que tudni kell. vous voyez à la messe, Amit c'est láttok a exactement szentmisén, la même chose az que ce ugyanaz, que les saints ont vu mint amit a quand szentek ils láttak, participaient à la messe. amikor részt vettek a Ils szentmisén. voyaient la même chose. Ugyanazt látták. Donc on est à égalité. Hein? Úgyhogy Mais egyenlőek là, vagyunk velük. il s'est passé quelque chose. De akkor itt valami Au történt. moment où le célébrant principal a imposé Amikor les a mains főcelebráns et a dit la prière d'épiclèse qui est az első epiklézis sanctifie ces pillanatában azt offrandes en mondja, répandant sur elles ton szenteld meg esprit, ezt az adományt, qu'elles áradd deviennent rá pour szent nous le lelkedet, hogy corps et le számunkra, sang ami Urunk Jézus Krisztus du teste és Christ vére notre legyen. Seigneur. À ce moment-là, Ebben a vous allez pillanatban voir látni que fogjátok, l'hostie fait cloup az ostya hirtelen a et levegőbe saute. emelkedik, Et on la voit és elkezd lebegni. juste au moment où il prie l'Esprit Saint. Pont abban a Alors on va pillanatban, regarder la amikor vidéo. a Szentlélekhez Let us look imádkozik. to the video. Thanks. Akkor kérem, hogy a I don't see videót no- játsszuk be. Par lui que tu as élevé à ta droite, Dieu notre Père, nous te prions, sanctifie ces offrandes en répandant sur elles ton esprit, qu'elles Avez-vous vu? deviennent pour Láttátok? nous le corps et le sang de Jésus, le Christ, notre Seigneur. On va la revoir de plus près. Újra megnézzük Que tu közelebbről. as élevé à ta droite, Dieu notre Père, nous te prions, sanctifie ces offrandes en répandant sur elles ton esprit, qu'elles deviennent pour nous le corps et le sang de Jésus, le Christ, notre Seigneur. Alors, ce que vous venez de voir Amit most láttatok, n'est pas encore reconnu comme un miracle eucharistique. ez még nincs elismerve, mint eukarisztikus csoda. Pour pouvoir dire que c'est un miracle, il faut que Ahhoz, hogy l'Église azt mondjuk, le hogy csoda reconnaisse. történt, az egyháznak Pour el le kell moment, c'est un ismernie. signe. Mais un jour, je parlais Amit avec ebben un a videóban cardinal láttunk, français qui jelenleg me nem disait szerepel az « Je ne comprends pas comment on ne parle eukarisztikus csodák que nous, között, les és évêques de az egyik France, on ne bíboros reconnaît pas azt ça mondta comme un nekem, hogy ezt miracle. egyszerűen nem értem, hogy még nem ismerték el C'est ezt a un csodát. miracle
qui montre Ez egy olyan qu'au csoda, ami moment où megmutatja, l'Esprit Saint hogy abban a vient sur les pillanatban, dons, il se passe quelque chose. amikor a Szentlélek leszáll, Et vous az savez que dans la adományokra liturgie történik valami. byzantine, Tudjátok, a bizánci liturgiában pour les orthodoxes et az les ortodoxok catholiques de rite orientaux, és a ils keleti considèrent que ritusú c'est plutôt au katolikusok moment de számára l'épiclèse que le pain ők úgy devient le gondolják, corps hogy du az Christ et le sang epiklézis devient et le során vin devient le történik sang du maga az Christ. Pour átváltozás. nous, latins, c'est plutôt Nekünk, quand le latinoknak, prêtre dit ceci est mon corps, ceci est mon Inkább sang. akkor történik, amikor a pap Mais kimondja, ez az én testem, ez az C'est én pas vérem. important de savoir quand De végül is nem Dieu az a fontos, réalise hogy cela. tudjuk, hogy C'est important de Isten savoir mikor comment. hajtja végre ezt a Et il le fait par átváltoztatást, son Esprit Saint. hanem az a kérdés, hogy Mais hogyan. il y a dans a Szentlélek l'Eucharistie által. une deuxième épiclèse. Az eukarisztiában van egy második epiklézis is, Elle est moins visible parce que là, il n'y amely a pas de kevésbé geste du látható, prêtre. mert nem kíséri a pap Et gesztusa, je vous mint az donne első. l'épiclèse de la prière eucharistique numéro 3. Most akkor elmondom a harmadik Quand nous eukarisztikus serons ima nourris kettős epiklézisét. De son corps et de Hogy son mi, sang akik az et ő remplis testét de és l'Esprit vérét Saint. magunkhoz vesszük, szent lelkével eltelve egy Voyez un test peu? és egy lélek Quand nous legyünk, serons nourris du corps et du sang, on sera tehát automatiquement amikor remplis de l'Esprit Saint. magunkhoz vesszük testét és vérét, automatikusan eltölt minket, Accorde-nous eltölt d'être un minket a seul Szentlélek. corps et un seul esprit dans le Egy Christ. test és egy lélek Que legyünk l'Esprit Krisztusban. Saint fasse de nous une éternelle offrande. Ő tegyen a ta minket gloire. neked szentelt, a te dicsőségedre Alors, voyez, szentelt örök áldozattá. L'œuvre de l'Esprit Saint, A c'est pas Szentlélek seulement de műve transformer le pain nem et csak le az, vin, hogy c'est átváltoztatja aussi a kenyeret de és a bort, créer la communion, nem az is, hogy létrehozza a l'unité du corps mystique de l'Église, az egyház de faire de misztikus nous testének un seul egységét. corps. Egy testé Et tesz les minket. pères de l'Église disaient que pourquoi est-ce que c'est du azt pain mondták, qu'on transforme? Parce que le pain miért est fait kenyér az, avec amit beaucoup de grains de átváltoztatunk? blé Azért, qui mert sont a moulus kenyérben et après sok, ils ne forment qu'un seul sok corps. búzamag De même van. nous, És utána a qui kenyérben már assistons à ezek la egy messe, testet nous alkotnak, és sommes mi is, amikor részt appelés veszünk à a Szent Misén, former un seul corps. az a Et qui va hivatásunk, faire hogy ça? egy testé váljunk. És ki fogja ezt végrehajtani? L'Esprit Saint. A Szentlélek. Alors, donc, et aussi, il nous donne la possibilité de nous offrir au Père És megadja nekünk a en lehetőséget, hogy mi is sacrifice d'action felajánljuk de grâce magunkat. par Jésus, avec lui Az ő et en lui, dicsőségére comme le szentelt áldozatként, proclame la doxologie finale. ahogy a doxológia mondja. Et c'est ce qui va se réaliser au ciel, És ez az, ami meg fog történni a mennyben. frères et sœurs. Testvérek, Est-ce que vous savez on va Tudjátok, encore hogy se voir? még találkozni On va fogunk. encore se voir pendant longtemps, Méghozzá nagyon parce qu'on va sokáig se együtt voir au leszünk, ciel. mert a mennyben Tous. fogunk Enfin, találkozni. j'espère. És Moi, j'ai remélem envie d'y valamennyien. aller. Et Én vous? nekem nagy kedvem van oda menni. És nektek? Oui? Igen? Amen. Amen? Et c'est l'œuvre de l'Esprit Et Saint c'est ça, de nous Saint-Lélek műve. transformer en une offrande Hogy átalakítson minket éternelle à sa gloire. Alors, il Isten m'arrive, dicsőségére szentelt örök quand áldozattá. je suis à la messe, Előfordul velem, hogy amikor a Szent Misén de vagyok, regarder les gens qui sont là, nézem az embereket, akik comme je ott vous vannak, regarde aujourd'hui, mint ahogy ma et titeket de me nézlek, dire, és olyankor azt mondom Seigneur, magamban, tu es en Uram, train de rassembler ce peuple, cette te vieille most dame-là qui összegyűjtesz marche minket avec sa canne. azt az öreg Je nénit vais és a être uni botjával, à elle au ciel. és vele is egyesülni fogok a Ce, mennyben, ce bébé qui És ott court van ez a kisbaba, et qui aki fait ott, dans la és messe, aki ott je vais être rohangászik, uni meg à lui nyafog. au ciel. Vele Alors, is egy leszek a vous pouvez mennyben. faire une prière quand vous, Úgyhogy ilyenkor par imádkozhatunk. exemple, au baiser de paix, après le baiser de Például paix, en a regardant, békecsóknál Seigneur egymásra Esprit nézünk, és Saint, mondhatjuk, tu es en train de faire de nous Uram, tous, de Szentlélek, toutes ces personnes qui te most participent à cette valamennyiünkből, Eucharistie, mindannyiunkból, un akik seul részt corps veszünk pour ezen ta a Szent gloire. Misén, Tu egy nous testét réunis teszel ici pour minket, vivre dans la communion összegyűjtesz un minket azért, avant-goût hogy du ciel. megéljük a Là-haut, nous nous kommuniót, retrouverons. a Et mennyország ce moment de communion előízét. que nous avons vécu aujourd'hui dans cette Eucharistie És amit sera megéltünk porté a à sa Szent Misében, perfection dans azt l'éternité. majd az örökké valóságban, a Gloire maga à toi teljességében, pour ton tökéletességében œuvre en fogjuk nous megélni. tous. Dicsőség neked Voilà, a művedért ça valamennyiünk c'est l'œuvre de életében. l'Esprit Saint. Alors, Ez a Szentlélek műve. si je vous raconte tout ça, Ezt moi azért qui suis mesélem, un petit laïc, én, aki qui csak n'ai egy pas fait egyszerű des kis études de laikus vagyok, théologie, mais nem j'ai fait végeztem vérifier ce que je vous dis, teológiai hein, par un tanulmányokat, de théologien. azért utána néztem, hogy ez Oui, helyesen, bien sûr, quand même. hogy biztos legyek a Et dolgomban. les saints nous le disent. A szentek mondják nekünk, Et
parce que les saints ont eu la Mert a grâce szenteknek souvent de meg voir volt a kegyelmük, l'invisible. hogy sokszor, hogy Par lássák exemple, a láthatatlan. Catherine de Sienne, Például Sienai Szent elle Katalin voyait l'autel látta, entouré de flammes látta et az au milieu oltárt, une colombe körülötte qui rengeteg montrait que l'Esprit Saint tüzet flambait au-dessus de látott, és azt l'autel. látta, hogy az oltár Et fölött c'était lángol a comme un buisson Szentlélek. ardent. Et Olyannak quand elle látta, mint recevait la communion, l'hostie mint az lui semblait égettség être un kebokat. charbon ardent. és magát az ostját is úgy látta, mint Quand elle valami le prenait, parázsló c'est comme szenet. si elle És recevait amikor une magához étincelle de feu. vette, akkor úgy érezte, Alors, hogy valami C'est une lángot, grande tüzet mystique. vesz Moi, magához. je vois pas tout ça. Ő egy nagyon Je nagy crois. misztikus, én nem látom ezt, de hiszek Je benne. crois. Et par exemple, Saint Jean Chrysostome dit ceci. Például Ce n'est pas le prêtre qui fait quelque chose, Paraszájú Szent mais János c'est la azt grâce mondja, de l'esprit qui nem a pap jaillit en tesz lui, valamit, le hanem a couvre de lélek ses kegyelme ailes fakad et fel benne. accomplit le Ő sacrifice terjeszti föl ő mystique. szárnyait, és hozza C'est létre a l'Esprit misztikus Saint en áldozatot. action. Saint Hát Jean a Damascène. Szentlélek műve. Tu demandes comment le Damaszkuszi pain Szent Jánostól devient idézem. corps du Christ et Azt le vin kérdezed, sang du hogyan Christ. válik a kenyér Moi, Krisztus je te testévé dis, és a bor Krisztus Jean Damascène, vérévé. Azt Le mondom neked, Saint-Esprit fait a irruption Szentlélek et szellem nagy accomplit erővel, cela qui és surpasse toute megvalósítja parole et azt, toute ami pensée. meghalad minden Qu'il te szót és minden suffise gondolatot. d'entendre que c'est le Saint, Legyen que c'est elég, par hogy le azt hallod a Saint-Esprit, Szentlélek de által, même que épp c'est úgy, mint de la ahogy az Vierge Úr Marie et a par le Szent Szűzön Saint-Esprit és que a le Szent Seigneur Lelken par lui-même keresztül et en lui-même önmaga assuma által sa chair. és önmagában Et donc, vette magára a testet. Saint Jean Damascène fait une comparaison tout à Damaszkuszi fait Szent János incroyable. analógiája érdekes, L'Esprit Saint hogy a Szentlélek est descendu leszáll sur Marie Mária méhébe, et elle a conçu és így Jésus megfogant en elle. C'est az egyszülött fiú l'incarnation. teste, Et megtörtént a Saint Jean Damascène megtestesülés, dit, c'est un mystère analogue qui se passe à ugyanezt chaque történik Eucharistie. minden L'Esprit Saint Eucharisztiában. descend sur le pain A et le vin, Szentlélek et ça leszáll devient a kenyér és a le corps borra, et le sang. és az Il y a Jézus une testévé és différence. vérébe változik. Van C'est egy que különbség, az, hogy l'Esprit Saint est descendu sur Marie une fois a Szentlélek csak egyszer szállt le et elle Mária a conçu méhébe, le Seigneur, és foganta Mais Jézust a testében, l'Esprit Saint vient à chacune de nos messes. de a Szentlélek chaque ugyanígy eljön Eucharistia. minden eukarisztiában. Minden Il est egyes là. eukarisztiában ott van. Alors, donc la messe est un lieu où l'Esprit Saint travaille avec force. A Szent Saint Mise tehát Saint Jean-Paul egy II, dans lehetőség, son egy hely, encyclique ahol Ecclesia de nagyon nagy l'Eucharistia, erővel működik a il lélek. dit ceci. À travers la Második communion János à son Pál ezt corps et à mondja son sang, Eucharistia de le Ecclesia Christ nous enciklikájában. communique aussi A son testével és esprit. vérével való egyesülés által Krisztus a Chaque lelkét fois is que je közli reçois velünk. la communion, je reçois Valahányszor, l'Esprit Saint. Et valahányszor alors qu'il cite áldozom, Saint Éphrem, il befogadom a appela Szent Lelket. le pain son Szent corps Efrémet vivant, idézi. il le A remplit kenyeret de saját lui-même élő et testének de mondta, l'Esprit. és betöltötte önmagával Celui és qui az ő mange avec lelkével. foi És az, mange aki le hittel feu eszi et őt, l'Esprit. tüzet és szent lelket vesz magához. Prenez-en, mangez-en Vegyétek, tous, és egyetek mangez belőle avec lui mindnyájan, le Saint-Esprit. és egyétek vele együtt a szent lelket. Alors, il me semble que nous sommes, Hát nekem úgy tűnik, nous sommes trop dans notre dévotion eucharistique, hogy sokszor az eukarisztia ez egy trop tournés devóció vers Jésus. Je ne dis számunkra, pas que c'est mal, és parce que c'est évidemment csak le Jézus felé corps fordulunk, nem mondom, hogy et le ez rossz. sang de Jésus Ez que jó, nous hiszen recevons. Jézus testét Mais- és vérét kapjuk meg, de Il serait bon az is jó que dans lenne, notre manière de suivre hogy l'Eucharistie, amikor nous követjük soyons a Szent attentifs Misét, à la arra is présence de figyeljünk, l'Esprit Saint. hogy jelen van a Szentlélek. Chaque communion est une effusion de l'Esprit Saint. Minden egyes szent áldozás a Chaque Szentlélek kiáradása, communion est une Pentecôte personnelle. minden áldozás egy személyes Ce qui se pünköst, passe au moment où je reçois Jésus, ami abban a pillanatban történik, c'est ce amikor qui s'est megkapom passé Jézust. à la Pentecôte pour les Ugyanaz apôtres. történt pünköstkor az Je reçois apostolokkal. la plénitude Megkapom de l'Esprit a Szentlélek avec le corps teljességét de mon Seigneur. az én Uram testével Quand ils együtt. étaient petits, mes enfants me disaient, Amikor mais a papa, gyerekek kicsik voltak, quand azt Jésus mondták, vient apu, à la communion, amikor Jézus jön il vient pas tout seul. Hein? az áldozásban, akkor On nem ne peut pas egyedül jön. séparer Jésus Nem lehet elválasztani Jézust
du Père, az de Atyától, l'Esprit Saint et de és a tout le ciel. Szentlélektől, és az egész Est-ce que vous avez mennyországtól. conscience que Tisztában quand vous vagytok azzal, recevez hogy Jésus, amikor votre magatokhoz cœur veszitek Jézust, devient un ciel? akkor a szívetek mennyországgá változik. Un ciel où les anges sont présents. Olyan Les anges mennyország, adorent ahol Jésus jelen dans votre vannak cœur. az L'Esprit angyalok, Saint est là akik et il flambe. imádják Jézust. És a Szentlélek tűzzel jön, On ne le sait pas. és mi ezt nem tudjuk. Et vous savez, quand on ne sait pas quelque chose, on ne peut pas És amikor s'ouvrir à valamit cette nem réalité. tudunk, akkor nem is tudunk megnyílni annak a Et donc, valóságára. ça pose la question de notre participation, c'est mon troisième point, Így aztán hát felmerül a kérdés, hogy hogyan veszünk részt a kegyelem művében. Ez lesz a harmadik parce que pontunk. je me suis posé la question Feltettem comment magamnak a se kérdést, fait-il hogyan lehetséges que az, tellement de catholiques hogy annyi katolikus ne sont pas attirés par la messe. hogy olyan sok katolikus van, akit nem vonz a Vous savez, ce Szentmise. matin, dans le car qui nous conduisait ici, j'étais reggel a assis à buszban côté de Barbara, qui Barbara est mellett une ültem. évangélique convertie au catholicisme. Aki evangélikus volt és Et megtért elle katolikusnak, considérait dans sa vie d'avant és que tous les azt mondja, hogy a catholiques, korábbi aucun életében úgy catholique n'était gondolta, chrétien. hogy a Parce que katolikusok la egyáltalán nem vie is qu'elle voyait keresztények, chez les catholiques, mert az élet, amit n'était pas a un katolikusoknál látott, nem volt quand elle s'est tanúságtétel. convertie És et amikor qu'elle a découvert megtért és katolikus l'Eucharistie, lett, elle s'est dit, mais és comment c'est possible? felfedezte az eukarisztiát, azt mondta, hát hogy Ils lehetséges, ont l'Eucharistie depuis toujours hogy, et ils sont si mous. hogy mindig is jártak misére, és ilyen bénák. C'est terrible, hein? Ez szörnyű. C'est profondément terrible. Et Ez nagyon j'ai szörnyű. participé au colloque théologique Részt à vettem Ercegom, az Esztergomi qui avant ce teológiai congrès, konferencián, a la kongresszus première előtt, conférence az első par konferencia un père beszéd, italien. egy Il a dit olasz ceci. atya beszélt, azt Vous mondta, savez, tudjátok, quand l'Église a commencé, elle n'avait amikor que az egyház l'Eucharistie. elindult, akkor csak Rien que eukarisztia volt. l'Eucharistie. Semmi más nem Il volt, n'y avait csak pas les saints, eukarisztia. il n'y avait Nem pas voltak les szentek, évangiles, il n'y nem avait pas voltak les lettres de Saint evangéliumok, Paul, nem il n'y voltak avait még Szent Pál pas levelei, de liturgie, nem il y volt avait liturgia, que. csak az eukarisztia volt. Et c'est comme ça qu'elle a explosé dans le monde entier. És Alors, így il nous robbant disait, szét az egész Mais világban. pourquoi on ne célèbre plus l'Eucharistie comme les Miért apôtres nem le faisaient? ünnepeljük úgy az eukarisztiát, hogy az apostolok tették annak Parce que idején? les gens étaient tellement bouleversés Mert de az voir embereket annyira l'Eucharistie en vrai megérintette az qu'ils devenaient eukarisztia, chrétiens. hogy Alors, keresztényé voyez, váltak. Moi, ça m'a frappé pendant la pandémie du Covid-19. Hát engem nagyon Je suis mélyen allé à la érintett, messe hogy tous les a dimanches Covid de ma vie. alatt életemben Je pense que minden j'en ai vasárnap quasi voltam raté Szent aucun. Misén, Et puis pendant soha 4 egyetlen mois, misét sem mulasztottam plus el, messe. de most 4 hónapig nem volt Szent Mise. interdit de sortir. Tilos volt kimenni a lakásból. Et les prêtres de ma paroisse, moi j'ai une paroisse très dynamique. Én egy Avec nagyon beaucoup de jeunes dinamikus familles, c'est une plébániához tartozom, d'exception sok dans mon pays. fiatal Et alors családokkal, on a fait la messe sur YouTube. és a Youtube-on Et puis, keresztül quand közvetítették on a a Szent pu Misét. commencer à revenir un peu à l'église, par És amikor petits vissza paquets, lehetett menni, les prêtres se sont lassan-lassan rendus compte que a templomba, certains ne revenaient a pas. papok azt realizálták, Alors, ils ont fait hogy des vannak, akik messes nem à jönnek bureau vissza fermé. misére. Mert hogy Et ils hozzászoktak téléphonaient arra, hogy à otthon. des familles pour dire, Ah, écoutez, on a une zártajtok place pour mögött vous à la messe, on l'a nézzék. réservée exprès pour vous. Úgyhogy Et telefonáltak alors, az un embereknek, des és azt prêtres m'a mondták, hogy hát Ils ne veulent plus venir. van hely számotokra, ont foglaltunk dit, nektek helyet a c'est Szent assez Misére, sur és a YouTube. papok azt mondták, hogy de hát nem akarnak jönni, azt mondják, hogy nekik jó a Youtube-on is. Mais ça montre És ez azt quelque mutatja, chose qui n'est pas compris. hogy valamit dans nem le értettünk mystère de meg l'Eucharistie. az Eukarisztia misztériumából. Je voudrais réfléchir sur cette question. Hein. Szeretnék gondolkozni Pour most cela, ezen a 2 points. kérdésen. Rappeler la doctrine catholique des 2 sacrements. pontban. Et Először deuxième is point, egy la emlékeztető a nécessité de szentségekkel s'ouvrir kapcsolatos katolikus davantage à tanításról, l'Esprit Saint. a másik annak Alors, szükségessége, un hogy petit jobban rappel sur megnyíljunk les a sacrements. Szentlélekre. Les Először a sacrements szentségekről. ne sont pas des A rites szentségek magiques. nem mágikus ritusok.
qui agiraient amelyek automatiquement automatikusan sans que, cselekednének, que la anélkül, personne qui les hogy ez a reçoit személy, aki collabore. megkapja őket, együttműködne Pour velük. avoir leur pleine efficacité, Ahhoz, hogy les teljes mértékben sacrements hatékonyak nécessitent legyenek, notre a collaboration, szentségek megkövetelik notre a mi ouverture, együttműködésünket, notre a participation. nyitottságunkat, a Il s'agit donc d'une részvételünket. synergie entre la Tehát toute-puissance szinergiáról de van Dieu szó, Isten minden hatósága et notre liberté és humaine. emberi szabadságunk között. Alors, c'est pourquoi la théologie des sacrements Ezért a distingue szentségtan l'action de különbséget Dieu tesz Isten et la cselekedete réponse de l'homme. és az ember válasza között. L'action de Dieu, Isten elle s'appelle cselekedetét opus operatum. opus Excusez-moi de operatumnak, faire du latin. létrehozott C'est-à-dire műnek l'action nevezzük. accomplie et qui est ce qui dépend, et puis de l'autre côté, ce qui dépend de l'homme Ami pedig s'appelle az ember opus szabadságától függ, operantis. azt Donc, opus operantisnak, l'action de Dieu, a cselekvőművének opus hívjuk. operantis, l'action de l'homme qui reçoit. Alors le catéchisme dit ceci au A numéro katolikus egyház katekizmusa az 1128. 1128. paragrafusban így Agissent magyarázza. ex opere Ez az operato. értelme az egyház Ce qui veut azon dire littéralement par kijelentésének, le fait hogy a même que l'action szentségek est ex accomplie. opere operato, C'est-à-dire vagyis en vertu magából a de tényből l'œuvre fakadóan, hogy a salvifique du cselekmény Christ, megtörtént, accomplie une azaz fois pour Krisztus toutes. egyszer Il mindenkorra s'ensuit végbevitt, que le üdvözítő sacrement művének n'est pas erejéből réalisé par la hatnak. justice de l'homme Ebből qui le következik, donne ou a le szentség reçoit. nem a szentséget Si un kiszolgáltató prêtre a fait des vagy choses fogadó terribles ember et qu'il dit la messe igazságából, pour moi, ce sera une messe hanem valide, Isten je recevrai erejéből vraiment valósul Jésus. meg. Et si moi je suis distrait, je reçois aussi Jésus. Non. Hogyha én Cependant, le fruit szórakozott des vagyok, sacrements akkor is Jézust fogadom dépend be. aussi des dispositions de celui qui De les hogy hogyan reçoit. fogadom be, az már Par tőlem is exemple, függ. si une personne reçoit Például, le ha sacrement de valaki mariage en état de péché mortel, Úgy kapja meg a Eh bien, házasság le szentségét, sacrement hogy est donné, halálos mais bűnállapotában il ne van, va pas megkapja a opérer. szentséget, de a szentség parce que la nem fog personne est működni. séparée de Dieu par le péché mortel. Mert az Si ember elle se el van convertit, választva Istentől à ce a halálos moment-là, bűn miatt. le De ha sacrement, Dieu megtér, a donné son don. Isten Et már dès que la odaadta az personne se ajándékát, convertit, és ahogy alors az elle ember peut, megtér, le sacrement se remet à a fonctionner. szentség Voyez? elkezd működni. Parce que Dieu respecte ma liberté. Mert Isten tiszteli a Vous savez, szabadságomat. quand j'irai au ciel, j'espère que je vais aller au ciel, et vous Amikor aussi. a Hein? mennybe megyek, remélem oda megyek, és remélem ti is. Non, vous voulez pas aller au ciel. Nem, ti nem akartok. Si. Comment De. est-ce qu'on dit ici en Hogy mondják magyarul en azt, hongrois? hogy de igen? Mondjátok, hogy de igen. Igen, igen. De Vous voulez igen. aller au ciel? Akartok a Igen. mennybe menni? Alors, dans le baptême, A cette keresztségben distinction est très très nagyon nyilvánvaló ez a, visible et importante. Parce que nagyon fontos ez a moi j'ai été baptisé megkülönböztetés. quand j'avais 3 jours. Én 3 napos voltam, amikor Je megkereszteltek. m'en souviens pas. Erre nem emlékszem. Par contre, c'est mes parents, mon De a parrain et ma szüleim, marraine, a qui ont keresztapám és répondu a à ma place. keresztanyám válaszoltak Vous voulez, az én que helyemben. demandez-vous à la Sainte Église de Dieu? Mit Je kértek demande le Isten szent baptême. egyházától? A Moi, j'ai rien keresztséget. demandé, hein. Én nem kértem J'étais un tout semmit. petit bébé qui Én pleurait. csak egy kis baba voltam, aki sírt. Mais en recevant le baptême, De amikor j'ai megkaptam a été keresztséget, lavé du péché originel, j'ai a reçu keresztségre les vertus megmosott engem théologales, az eredeti foi, bűn, espérance et charité. Je suis devenu megkaptam un a hit, enfant a de Dieu remény et j'ai és a reçu les szeretet dons de l'Esprit Saint. ajándékát, megkaptam a Szentlélek Alors, ajándékát, és Isten si vous voulez, gyermeke c'est lettem. des cadeaux. Pouf, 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 Ez rengeteg ajándék, tout ça és dans csak un így tout petit bébé jönnek, comme ça. és az ember csak egy kis baba. Alors, ensuite, il va falloir que le bébé De utána szükséges, entre dans le Il y a don qui, qu'il a Baba? reçu. Et c'est pour cela que le Père elég cante à la messe ennek az appelle ajándéknak le a baptême un befogadásába. sacrement lié. Ezért Kantelemesse atya azt mondja, Il est hogy lié ez egy parce que tout y est, megkötött szentség, mais- minden benne van, il faut que la personne de magának a személynek is délie ce qui est reçu. ki Le kell délie par bontania azt, amit l'acceptation kapott, libre. azzal, hogy szabadon ce qu'il a elfogadja azt, amit kapott. Et ce qu'il a reçu, c'est quelque chose d'extraordinaire. És amit Vous kapott, savez que Padre az valami Pio csodálatos. considérait que la plus grande grâce de Padre sa Pio vie, azt mondta, hogy az életének c'était a d'avoir été legnagyobb baptisé kegyelme le az, jour de sa naissance. hogy a születése napján Donc, megkeresztelték. Il a eu le sacerdoce, les stigmates, la vie mystique, Pap tous les lett, charismes.
tout ça, megkapta a c'est stigmákat, rien. minden karizmát megkapott, és azt mondta, hogy ez mind semmi Le jour a de sa keresztséghez naissance. Est-ce que képest, vous avez amit conscience a születése napján kapott de la meg. grâce Tisztában vagytok extraordinaire azzal a de votre fantasztikus kegyelemmel, hogy meg vagytok Alors, keresztelve. c'est la même chose dans l'Eucharistie. Ugyanez a helyzet az Lors de la eukarisztiában. première épiclèse, Az első le epiklézis corps, során le pain et le vin a deviennent le kenyér corps és et a le bor sang. Jézus Krisztus Et testévé puis, és vérévé moi, történő ça, de toute façon, átváltoztatása vous pouvez faire a n'importe Szentlélek quoi, által nem c'est le függ sem a corps pap et c'est le sang de szentségétől, Christ. sem az abban résztvevő D'accord? hívek válaszától. Et puis vous allez communier. Akármit is csináltok, az tényleg Jézus teste és vére. Mentek áldozni. Beveszitek, mentek tovább. Et qu'est-ce qui se passe alors? És ilyenkor mi történik? J'ai été très touché par une parole de Nagyon Jésus à une megérintett mystique française qui Jézusnak s'appelle Gabrielle Bossis. egy olyan Et un mondat, jour, amit Jésus lui Gabriela dit, parce qu'elle Bossisnak était mondott, distraite après la communion. mert Gabriela szórakozott Jézus lui volt dit, az áldozás Quand után. tu Jézus azt reçois mondta neki, quelqu'un dans ta maison, amikor tu valakit vas sur le fogadsz az balcon pour voir ce otthonodban, qui se passe dehors. akkor kimész az erkére megnézni, hogy mi van kinn. Combien d'entre nous, Hányan quand nous vagyunk avons úgy, reçu Jésus, hogy magunkhoz vesszük Jézust, nous le recevons, on fait bevesszük peut-être a une petite szánkba, prière et lehet, puis hogy egy picit on imádkozunk, regarde au balcon, qu'est-ce qui se passe dehors. aztán kimegyünk az erkére, hogy mi van kinn. C'est pour ça que si nous voulons vraiment communier, Így, ha igazán je vous invite áldozni à fermer akarunk, les yeux. akkor hívlak benneteket, hogy N'allez pas sur csukjátok be a votre balcon, szemeteket. rentrez Ne dans menjetek votre ki az erkére, demeure. hanem Là où menjetek Jésus a vient belsőtökbe, oda, Et ahol accueillez-le. Jézus éppen megérkezett. Parlez-lui, aimez-le. Beszéljetek hozzá, Et szeressétek őt. dans la seconde épiclèse, A második il y a epiklézisben que Dieu fasse de nous un seul corps. azt kérjük, Adoré ce matin hogy le Isten cardinal Lacroix. egyetlen testét tegyen Quand il a minket. dit, Nagyon szerettem, amit donnons-nous la paix. kardinál Bíboros mondott, akkor azt mondja, hogy La paix, adjuk egymásnak Mais ugye a si vous assistez à la béke messe jelét, comme de ça, hogyha részt dans veszünk a votre Szent bulle, Misén, csak Mais egy ilyen vous n'êtes pas en train de faire un seul corps. magunkba zárva, akkor most Et vous vagy leszünk comprenez egy que test. l'Esprit Saint, il peut többiekkel. danser, És lehet, hogy a secouer. Szentlélek Si vous êtes dans votre táncolni bulle akar, et a que vous ne voulez Szentlélek pas, meg akar rázni minket, de mi vous teljesen zártak l'empêchez. vagyunk, Donc il y a votre és participation megakadályozzuk à a cette Szentlélek grâce de communion. működését. Tehát nagyon Vous fontos, hogy mi comprenez que hogyan működünk közre Dieu attend de nous que nous y Krisztus testének a participions. befogadásában. Alors, Isten azt várja tőlünk, hogy Saint Paul a vegyünk des paroles részt. très dures. Hein? Szent Dans la Pálnak première nagyon lettre aux kemény szavai Corinthiens, au vannak chapitre 11, versets 27 az et első 29. korintusi levél Il dit 11. ceci, fejezet Ainsi 27. donc, versében. Quiconque Ezért, mange aki le pain méltatlanul eszi a ou boit la kenyeret, coupe du vagy Seigneurissza az Úr indignement kejhét, az Úr aura à teste répondre és du vére corps et du sang du ellenzét. Seigneur. Tehát vizsgálja Que meg magát chacun donc mindenki. s'éprouve soi-même et qu'ainsi Csak úgy il egyék a mange de ce pain et kenyérből, boive de és cette igyék coupe. a kehelyből, Car celui qui mange mert et aki boit, csak eszik és mange et iszik boit sa anélkül, hogy propre condamnation. megkülönböztetné az Úr S'il testét, ne saját discerne pas ítéletét le eszi corps. és issza. Ha nem különbözteti meg az Úr testét. Et donc, le corps, c'est quoi? Mi a test? Frères et sœurs, le corps, c'est deux A choses. test két dolog. Le corps, c'est le test. corps de Jésus. Jézus teste. Mais le corps de Jésus, c'est vraiment Jézus deux choses. teste két C'est dolog. l'hostie consacrée, Az qui est devenu son átváltoztatott corps. ostya, ami az ő Mais teste nous, lett, frères et sœurs, és tous ensemble, mi nous együtt, sommes mi is le corps de Christ. Krisztus teste vagyunk. Et donc, le Seigneur nous invite à discerner cette double És épiclèse, az Úr arra sa hív minket, hogy présence különböztessük meg ezt a réelle dans kettős l'hostie epiklézist consacrée az et le fait que nous átváltoztatott sommes dans son ostjában, corps. és azt Et donc is, ça hogy va mi changer, egy je testet crois, notre manière alkotunk. de nous dire És la akkor ez paix du meg Christ. fogja változtatni azt, hogy Alors, je vous hogyan dis pas tout ça kívánunk pour vous faire egymásnak peur. békét. Ezt nem azért mondom, hogy Pour dire, oh là là, megijedjetek. maintenant, je peux plus communier parce que Dieu veut venir en nous. Tehát Dieu, most nem mondjam il azt, sait hogy na, qu'on est többet nem pécheur. áldozok, mert annyira bűnös Donc vagyok, il n'est és pas én en erre train nem de vagyok dire, képes. si tu as commis un petit péché, si par exemple je Nem me azt suis mondja, hogy disputé ha avec ma femme, elkövettél egy kis Ça hibát, arrive, vous akkor savez. nem beszélek veled ça többet. arrive, Lehet, oui, hogy összevesztem vraiment. a feleségemmel, ez Et donc je vais bárkivel tout de suite après à la előfordulhat. messe. Utána Eh bien, je elmegyek a communie, frères et misére, sœurs.
és Je áldozok. communie même si je me suis Áldozok, disputé. még Et úgy je is, hogy dis pardon à Jésus összevesztünk. quand il vient en moi. Je lui dis, És amikor regarde, Seigneur, Jézus hozzám je jön, suis akkor misérable. bocsánatot kérek tőle. Azt mondom, hogy Mais én tu csak egy viens pour nous nyomorúságos guérir. ember vagyok, de te meg tudsz Et je te engem prie pour ma gyógyítani. femme, je te prie pour És elle. imádkozom hozzád a Tu descends dans feleségemért. son cœur aussi, Érte, hogy az guéris-la ő de, szívét is des töltsd el, méchancetés que j'ai pu lui dire, hogy tout ça. gyógyítsd meg Voyez? attól a Mais rossztól, je amit én okoztam reconnais le neki. corps. Alors, Mert én is szeretném dans ezt a notre testet participation à la alkotni. grâce, il y avait donc un rappel sur les sacrements. Maintenant, je voudrais részvételünk a parler de l'ouverture kegyelemben, à l'Esprit Saint. Kötődik a szentségekhez, Alors, je de pense que nagyon je me suis fontos posé az la is, question, mais pourquoi les hogy chrétiens nyíljunk meg a Szentlélekre. Azt is ne feltettem magamban réalisent kérdésként, hogy a l'immense katolikusok, a grâce, keresztények la bonté infinie miért de nem jönnek rá l'Eucharistie? arra, Eh bien, hogy az Je eukarisztiának crois mekkora que c'est parce que kegyelme van, mekkora ils erő n'ont ez. pas peut-être encore découvert Talán l'Esprit azért, Saint. mert még nem fedezték fel benne Et a je szent peux vous donner lelket. un peu És mon témoignage personnel. szeretném itt Moi, most je a suis né dans une saját famille chrétienne. tanúságtételemet elmondani. Toute ma maman Én était keresztény pratiquante, papa családba ne l'était pas. születtem, az édesanyám C'est ma maman gyakorló qui m'a appris à katolikus prier. volt, ő tanított meg Elle m'a emmené imádkozni, az chaque dimanche à édesapám la nem messe, volt que je az. le veuille ou que je le veuille Minden pas. vasárnap elmentünk a misére, akár Je me souviens, akartam, ma akár première nem. expérience spirituelle à la messe, Emlékszem, c'est la az suivante. első lelki Elle élményem a m'avait Szent emmené de Misének force et j'étais következő de volt. très mauvaise humeur. Nagyon-nagyon rossz kedvem volt, mert az anyukám erővel allé à la vitte messe. a Szent Misére. Csak Et en sortant de morogtam. la messe, j'étais de bonne humeur. És a mise végén olyan jó kedvem Et ça volt, m'a... Je me suis és dit, oh, ez il se passe nagyon quelque chose meglepett. là-bas. Arra gondoltam, itt biztos Alors, történt j'ai valami. été dans une école catholique. Katolikus iskolába jártam, J'ai été formé par un prêtre amoureux de l'Esprit Saint. olyan pap volt a Quand j'ai rencontré tanárom, ma femme, aki elle m'a fait rengeteg découvrir le szeretettel renouveau viseltetett charismatique. a Szentlélek iránt. Et j'ai Ő volt, aki demandé, felkészítette a J'ai fait cette bérmálkozásra, expérience qu'on appelle és effusion de l'esprit, baptême megtapasztaltam dans azt, l'esprit. amikor azt mondjuk a Szentlélek Et, kiáradása, Alors je vous dis tout de suite, c'était pas ma tasse de megkeresztelkedés a thé. Szentlélekben. Parce qu'on pense que les charismatiques, ils sont comme ça. Azt gondoljuk, hogy a karizmatikusok C'est pas moi du tout. azok ilyenek, de én egyáltalán nem vagyok ilyen, vraiment függetlenül pas mon attól, genre. hogy egy karizmatikus Et donc, közösséghez j'ai dit au Seigneur, tartozom. d'accord pour ton Én esprit, azt mais mondtam non a pour ça. Istennek, hogy rendben jöjjön a En France, Szentlélek, on les de appelle nem des csináljuk dévisseurs ezeket d'ampoule. a gesztusokat. Hein, parce qu'ils Franciaországon dévissent azt les mondjuk, ampoules. hogy Maintenant, villanykörte les ampoules, c'est csavarás. différent, mais voilà. hein. Persze a villanykörték Et különbözőek, en de fait, azért ez qu'est-ce ahhoz qui s'est hasonlít. passé? És aztán nézzük, mi történt. Ma vie Velem. a changé. Az életem teljesen J'ai megváltozott. commencé, j'ai rencontré Jésus comme une personne vivante. Úgy találkoztam Jézussal, mint élő Ça s'est passé emberrel. petit à petit. Persze ez fokozatosan J'ai découvert la történt. parole de Dieu. J'avais l'impression, Felfedeztem chaque az fois que Isten szavát. j'ouvrais ma Bible, oh, Mindig, amikor kinyitottam a C'était écrit pour moi. Bibliát, az nagyon c'est comme rémisztő volt si számomra. tout s'illuminait. hein. Aztán minden megvilágosodott. J'ai découvert l'Eucharistie. Felfedeztem az Maintenant, je vais à la eukarisztiát. messe tous les jours. Nem- Si on m'avait dit, me- quand j'avais 18 ans, először nem akartam un jour, minden nap Jean-Luc, tu iras à la menni, messe tous les jours, j'aurais de ha dit non. 18 évesen azt mondták volna nekem, hogy Franchement, egyszer non, minden c'est nap pas possible. misére fogok járni, azt mondtam volna, Maintenant, nem, ez ki van Si un zárva. jour je n'y vais pas, je suis De most, profondément triste. ha egy nap nem Mais c'est megyek parce el, que je akkor l'ai nagyon découvert szomorú avec vagyok. feu, le feu de Ennek az l'Esprit az Saint. oka, hogy felfedeztem Alors, azt a si je vous tüzet, raconte tout amit a ça, Szentlélek tud nekünk megadni. C'est pas pour Miért mesélem el ezt absolutiser mon nektek? expérience personnelle. Azért, hogy lássátok simplement tényleg a parce que- saját tapasztalatomat, Le pape nous demande ça. és Le azért pape is, François mert a pápa is ezt nous kéri demande tőlünk. de nous ouvrir à l'Esprit Saint. A pápa is azt kéri, hogy nyíljunk Et, meg a Bon, Szentlélekre. je vous raconte mon témoignage, mais il y a Most 120 elmondtam a millions de saját catholiques qui vivent la même chose tanulságtételemet, que moi. de 120 millió mieux que olyan moi, katolikus van, aki ugyanezt, vagy sokkal alors, jobban megéli ezt, Le mint pape én. François a demandé à de multiples Ferenc reprises pápa nagyon à ceux sokszor qui avaient reçu le baptême dans kérte l'Esprit már de le azt, partager. C'est ça que je fais akik avec vous megkapták a aujourd'hui. Szentlélek kegyelmét, hogy azt osszák Et, meg másokkal. Én ezt próbálom Un most exemple, itt megtenni. quand on lui a Mondok egy demandé példát, au moment où amikor Caris, qui est le service qui a été hogy créé megkérték a pour le pápát renouveau charismatique, a on a demandé Caris au pape, dites-nous, keretében, tehát a Saint-Père, qu'est-ce que vous karizmatikus attendez de nous? megújulási Voilà ce qu'il a mozgalom répondu. keretében, hogy mit Vous vár m'avez demandé tőlünk. de vous dire ce qu'attendent le pape et l'Église de ce nouveau Akkor service azt Caris mondta, et de tout le renouveau charismatique. ettől az új Ce que le pape mozgalomtól attend azt de várja, vous, que ce mouvement hogy partage ez a le baptême dans mozgalom l'esprit avec ossza toute meg a l'Église. lélekben való C'est la keresztséget grâce que vous avez mindenkivel reçue. az egyházban. Partagez-la, Hiszen ezt a ne la kegyelmet gardez pas pour kaptátok, vous. osszátok meg másokkal, C'est ça que ne je fais tartsátok avec meg vous. saját magatoknak. Én itt most j'obéis au ezt pape. teszem veletek, én csak engedelmeskedek a pápának. Alors,
Récemment, Nemrégiben à Rome, Rómában, il y a eu, vous savez que le Tudjátok, prédicateur de la hogy, maison pontificale, qui est le a père pápai Raniero ház Cantalamessa, prédikátora, parle à la curie Raniero romaine Cantalamessa, tous les vendredis de carême et tous les vendredis minden d'Avent. pénteken, Donc adventben j'ai és été nagybőjtben écouter sa première az conférence de carême à la curie romaine. asszisztense Vous savez ce que c'est kommentál la a curie római romaine. kúria előtt. Tudjátok, hogy mi a római Ce sont kúria? tous les évêques, i Minden monsignori, püspök, etc. a Donc toute la monsenyörök, crème, tehát de mondhatjuk, l'Église hogy az egyház qui- krémje, voilà, qui dirige les dicastères et les tehát congrégations. akik irányítják az egyház Je különböző n'employais pas mes szervezeteit. oreilles. Le père És nem hittem a Cantalamessa a dit fülemnek, ceci. amikor Cantalamessa bíboros úr L'une azt des mondta, façons dont se manifeste de az nos jours egyik l'Esprit módja Saint annak, en ahogyan a dehors des lélek ma a canaux kegyelem institutionnels de la intézményi grâce, csatornáin kívül est ce qu'on nyilvánul appelle meg, le baptême dans az l'Esprit. úgynevezett Je le lélek mentionne keresztség. ici sans aucune intention de A prosélytisme. prozelitizmus szándéka nélkül említem meg. Bon, Ó, persze. parce que clairement, s'il l'a dit, c'est Mert qu'il espérait qu'il allait Azért, être hogyha ezt écouté. mondta, akkor Mais remélte, pour hogy valaki répondre à hallgatja. l'exhortation que le pape hanem François azért, adresse hogy souvent à válaszoljak tous les arra a membres du renouveau buzdításra, charismatique amit catholique, Ferenc de pápa partager gyakran avec tout intéz le a peuple de katolikus Dieu karizmatikus ce courant, megújulás ce minden courant de grâce que l'on tagjához, vit dans le baptême dans hogy Isten l'Esprit. egész népével osszák meg a L'expression kegyelemnek baptême ezt dans az l'Esprit áramát. vient de Jésus lui-même, A faisant lélek référence à la Pentecôte toute keresztség proche. kifejezés Jésus a dit à Jézustól ses jön, apôtres, alors aki que Jean a baptisé avec de pünkösd l'eau, előtt vous, c'est dans azt l'Esprit mondta Saint az que vous allez apostolainak, être baptisés d'ici János peu. csak vízzel keresztel, de Ce ti n'est- néhány nap múlva a C'est un Szentlélekkel rite qui fogtok n'a rien megkeresztelkedni. d'ésotérique, mais Ennek a se ritusnak compose nincs plutôt de köze gestes az d'une grande ezoteriához. simplicité, calme, Ez egy nagyon joie, egyszerű, accompagné d'attitude, nyugodt, d'humilité, de örömteli repentir, de disponibilité gesztusokból álló à devenir ritus. enfant de Dieu. Ugyanakkor C'est benne un van az renouveau, alázat, a une bűnbánat és a actualisation, non gyermekké seulement való du baptême et de készség. la confirmation, mais de Ez nem toute csak a la vie keresztség chrétienne. és a bérmálkozás aktualizálása, mert az egész Pour les keresztény époux, életünknek az Du aktualizálása. sacrement de mariage, A házastársak pour les prêtres, számára a házasság de leur szentségéjé. ordination sacerdotale. A Et le papoknak Père a Cantalamessa felszentelésé. sait de quoi il parle, A parce qu'il a megszentelt személyeknél reçu pedig a le baptême dans l'Esprit fogadalmaké. aux États-Unis, És alors qu'il était déjà Cantalamessa prêtre, az théologien, Egyesült docteur en Államokban théologie, kapta meg a et ça keresztséget, a egy changé nagyon sa nagy vie. emberről beszélünk, Donc c'est vraiment, teológus, c'est pour tout le doktor monde. Si c'est lett, pour les és ez prêtres, teljesen c'est aussi pour nous megváltoztatta les az laïcs. életét. De ez igaz donc, a papokra is, igaz mi ránk is, Pour les világi prêtres, hívőkre. alors pour les personnes consacrées, ça Tehát a renouvelle leur profession megszentelt religieuse. személyeknél La personne concernée s'y megújítják prépare ainsi fogadalmukat. que par une bonne confession en participant à Nagyon des fontos, hogy rencontres jól de catéchèse au felkészüljünk cours rá, desquelles mint elle est egy mise gyónásra. dans un contact vivant et joyeux avec les Vatekézéssel principales vegyünk részt réalités de la összejöveteleken, foi. amelyek során Alors, örömteli voyez, kapcsolatba kerülünk. Tehát C'est une látjátok, expérience ez egy simple olyan et ouverte à tous. tapasztalás, ami nagyon Quel que egyszerű, soit és notre état de mindenki vie, számára nyitott. mariés, Akármilyen legyen célibataires, religieux, az prêtres, állapotunk, quelle que soit házasok, notre situation, la situation de notre vie egyedülálló spirituelle, papok, commençant ou plus avancée, nagyon quel que soit notre âge, mindegy, hogy jeune ou vieux. fiatalok vagyunk, vagy idősek. Et je me suis posé la question, mais És pourquoi le feltettem pape magamnak azt a François kérdést, vous demande hogy qu'il y ait miért plus kéri de Ferenc personnes pápa, dans l'Église qui aient reçu le baptême dans l'Esprit? egyre több Eh bien, megkeresztelt en ember parlant legyen. avec Méghozzá ebben a cardinal, lélekben megkeresztelt ember legyen. Farel, qui est És le Farel président du bíboros, dicastère pour les laïcs, la famille et la vie, a, j'ai compris que a világi hívőket és a családért felelős voit bizottság elnöke dans le azt baptême mondta, dans l'esprit hogy a un moyen pápa pour a que lélek tous les catholiques keresztségben egy olyan eszközt lát, embrasés. amivel minden deviennent des vrais katolikus chrétiens. és keresztényt Vous savez qu'il y a egyszerre une blague tudunk qu'on cite en átölelni. Italie. En Italie, il paraît Olaszországban qu'il y így a úgy tűnik, hogy 90% de catholiques et 10% de 90% chrétiens. katolikus van, és 10% Et ce keresztény. que le pape Ez veut, egyfajta vicc. c'est qu'il y De ait 90% tulajdonképpen, amit a de pápa catholiques akar, et hogy 90% legyen de chrétiens. 90% katolikus és 10% Voilà. keresztény. Nem, hogy legyen mindegyik 90%. Legyen mindegyik 90%. Et donc, n'ayez pas peur. Tehát ne féljetek. N'ayez pas peur de Ne demander ça. féljetek attól, C'est hogy grâce à kérjétek ezt l'Esprit a Saint. kegyelmet a Vous savez que Szentlélektől. Jésus l'a promis, hein. Tudjátok, hogy Jézus il megígérte a dit, ezt. Si Azt Si un mondta, père est capable hogyha egy de donner un atya œuf
à képes son fils au lieu d'un scorpion egy et un tojást pain au lieu adni d'un a serpent, combien fiának plus donnera-t-il l'Esprit egy Saint kígyó helyett, mennyivel többet Si tudna il le lui nekünk demande. adni a Szentlélek, hogyha Frères kérünk et sœurs, tőle. Si vous demandez Testvéreim, l'Esprit Saint, hogyha vous avez la kéritek a promesse Szent Lelket, de le megkapjátok recevoir. azt az Et ígéretet, hogy mieux, reátok száll. És még vous akár l'avez jobbat is déjà kaptok. reçu Már megkaptátok Il est là. a Szent Lelket, már ott van avec la grâce bennetek. de votre baptême, A keresztség avec toutes les kegyelmével, communions où vous az avez összes mangé szentáldozás l'Esprit Saint. kegyelmével, amikor qu'est-ce qu'il faut megettétek faire? a Szent Lelket. De Il mit faut kell tennünk? Ouvrir, Ki kell nyílnunk, dire meg Seigneur kell Esprit Saint, tu nyílnunk. es ici, Nem là, à szabad a l'étroit Szent dans mon Lelket cœur. beszorítani a Maintenant, szívünkbe. Prends toute la place. Meg kell engednünk, hogy a Szentlélek az Toute la place. egész helyet megkapja a szívünkben. Et il va le faire. És ő ezt meg fogja Ne croyez tenni. pas qu'il Ne va vous secouer. higgyétek azt, hogy rázni fog Il va le benneteket. faire comme un gentleman, Úgy fog viselkedni, mint egy úriember. avec douceur. Nagyon finoman, Et petit à tapintatosan. petit, vous allez Apránként découvrir que felfedezitek les majd, choses changent. hogy a dolgok La elkezdenek messe prend une autre változni. couleur. A misét új relations színezetben avec les látjátok. autres Az emberekkel való change. kapcsolatotok megváltozik. Votre prière change. Megváltozik az imátok, az relation ima à la parole de életetek. Dieu. Megváltozik C'est une az Isten découverte. igéjéhez való Tout ça, kapcsolatotok. c'est son Ez az œuvre egész egy et nagy il le felfedezés fait. lesz a számotokra. Ezt teszi veletek a Avec- Szentlélek. Il le fait vraiment avec beaucoup de De délicatesse. ezt ő nagyon-nagyon Alors, finoman Est-ce que vous avez és peur de óvatosan l'Esprit Saint? teszi. Tehát most megkérdezlek benneteket, Ki- féltek je a vais poser la question Szentlélektől? autrement. Ki n'a De pas fölteszem peur de l'Esprit máshogy. Saint Ki ici? nem fél a Szentlélektől itt? Amen. Ámen. Amen. Ámen. Amen. Alors, si vous n'avez pas peur, Hogyha nem féltek a Szentlélektől, demandez-lui de venir. akkor kérjétek tőle, hogy jöjjön el. Seigneur Esprit Saint, viens, Szentlélek Úristen, viens. jöjj! Alors, j'arrive à mon dernier point, je serai bien à l'heure. Elérkeztem az utolsó ponthoz, most már lassan az időm is L'Eucharistie, une lejár. Pentecôte continuelle. Az eukarisztia, mint folyamatos pünkösd. Alors, si vous n'avez pas peur de l'Esprit Saint, Hogyha nem féltek a Szentlélektől, vous pouvez lui demander akkor kérhetitek tőle, de vous renouveler. hogy újítson meg Pour benneteket. cela, És ezért le cardinal Cantalamessa a dit qu'il ne Cantalamessa faisait pas de bíboros, publicité, moi je peux en faire un peu. nem csinált Vous pouvez magának aller dans un reklámot, groupe de de prière du én renouveau csinálok neki. charismatique Elmehettek et egy demander karizmatikus qu'on prie pour vous, imacsoportba, és kérhetitek, pour hogy recevoir le imádkozzanak baptême dans értetek, l'esprit. hogy megkapjátok a lélekben való Si keresztséget. jamais De ha c'est pas esetleg votre tasse de thé, ez nem ce que je annyira comprends, puisque j'ai ínyetekre vécu való, ça amit meg tudok de érteni, l'intérieur, mert én ezt belülről éltem je vous meg, propose akkor azt une nouvelle javaslom, manière de vivre hogy keressünk le egy baptême dans l'esprit, újfajta keresztség dans megélést, l'Eucharistie. ezt pedig az eukarisztiában fogjátok Alors, megtalálni. Tout part de la conviction Minden abból que a l'Eucharistie meggyőződésből est une indul ki, Pentecôte hogy az continuelle. eukarisztia egy Je pense que folyamatos je l'ai pünkösd. expliqué en long et Azt en hiszem, hogy large. ezt hosszan magyaráztam. L'Esprit Saint est là. A Szentlélek itt van, Il travaille. és dolgozik. Alors, pourquoi ne pas Miért? vivre chaque Miért Eucharistie nem élünk meg comme une minden demande eukarisztiát d'effusion de l'Esprit. úgy, mint egy Comme une kérést a demande Szentlélekhez, de hogy áradjon ki ránk. d'irruption de l'Esprit Saint en nous, qu'il Mint egy toute la kérés, place. hogy a Szentlélek töltse be Voyez? minden teret a szívünkben. On va parcourir l'Eucharistie ensemble. Nézzük át az Et vous allez eukarisztiát voir, hein, együtt, parce que és le aztán ti Père is Cantalamessa meglátjátok. a donné Cantalamessa quelques indications. atya adott néhány útmutatást, Il faut la hogy catéchèse, le a pardon, katekizmust etc. így kell, On a úgy kell, a tout bűnbocsánatot így kell, de dans tulajdonképpen l'Eucharistie. minden benne van Alors. az eukarisztiában. Pour recevoir l'Esprit Saint. Ahhoz, hogy megkapjuk a Ja, Szent ün- Lelket, Un premier pas qui est la conversion personnelle. egy első lépést meg kell tennünk, ez pedig a Bien, személyes La megtérés. conversion personnelle, A személyes on l'a megtérés au début de la messe, dans la megtörténik a mise confession de nos elején, péchés. amikor Nous megvalljuk a demandons pardon bűneinket. humblement au Seigneur Alázatosan kérünk pour tous nos bocsánatot manquements, az Úrtól, nos refus d'amour. minden mulasztásunkért, C'est- minden vous alkalomért, savez, amikor comme c'est une liturgie, elmulasztottunk parfois ça roule, szeretni. et on ne fait pas attention. Néha a liturgia csak úgy megy előre, és nem Moi, figyelünk il rá. m'arrive, heureusement que je me mets Nekem à genoux à la consécration. előfordul. Parce que comme mon corps bouge, c'est la consécration. De
Jó, Sinon, hogy azért van mozgás is a misében, mert akkor fölébredünk néha. Peut-être que les seuls qui ne sont pas distraits à la messe, ce Lehet, sont les hogy prêtres. az egyetlen ember, aki nem C'est szórakozott a misén, azok a papok. C'est pas vrai. Ez igaz, vagy nem igaz? Ça me rassure, merci. Oké, chers frères. megnyugodtam, köszönöm, testvéreim. Parce que eux, normalement, ils ont Mert ők, un canevas à suivre. Hein? ő nekik Mais donc, figyelniük kell és voyez, ce que követni je vous propose, az előírásokat. c'est de De vivre la amit messe. javaslok, hogy éljétek meg, c'est éljétek le át pardon a des Szent péchés. Misét. Amikor a Moi, bűnbocsánat quand j'étais petit, on m'a enseigné gesztusa van, ça. amikor én kicsi J'espère voltam, que c'est azt encore tanultam. vrai. Nem Mais vous tudom, hogy savez ez que még most tous is les él péchés ez a véniels hagyomány. sont pardonnés Tehát minden bűnt meg lehet par la bocsátani. confession de nos péchés au début de la messe. A Pas les mise péchés elején mortels, mais les lévő péchés véniels. C'est encore vrai, ça? közgyónásban kivétel csak Oui. a halálos bűn. Alors, Igaz vous- ez vous- még? est-ce que vous vous rendez compte? Parce que qui le sait Tisztában encore vagytok ça? abban, Vous de le ki tudja saviez? ezt encore? Igen ou non? Hein? Tudtátok ezt, hogy minden bűnötöket A megbocsátják chaque messe, a mise elején, a Tous vos közgyónással? péchés véniels sont pardonnés. A bocsánatos bűnöket megbocsátjuk a mise elején. L'Église est bonne. Hein? Vous vous Az rendez egyház compte? annyira jó, tisztában Donc, vagytok ezzel? j'espère que quand je me dispute avec ma femme, c'est un péché véniel. Remélem, hogy amikor összeveszek a feleségemmel, az egy bocsánatos bűn. Sinon, je vois Mert un prêtre különben qui dit, látom itt egy atya, azt mondja, nem, donc, nem. je me dispute avec ma Tehát femme, összeveszek a je vais à la feleségemmel, messe, elmegyek a et misére, je suis pardonné és ott megbocsátanak avant de nekem. recevoir Jésus Még et l'Esprit Saint azelőtt, dans mon cœur. hogy magamhoz C'est veszem magnifique. Jézust, és a Donc, Szent première Lelket. étape, Tehát az első la lépés conversion. Elle a est dans megtérés. l'Eucharistie. Ez benne Deuxième van étape, az eukarisztiában. l'écoute de la parole. A második lépés, hogy meg kell hallgatnunk Isten je me mets igéjét. à l'écoute de mon Seigneur. Itt Et meghallgatom, mon Seigneur me amit az Úr parle mondani akar par sa nekem. parole et par son prêtre. Az Isten Ki az igéje fait l'homélie. által és a papja által szól hozzám, aki Parfois je a m'endors szentbeszédet pendant l'homélie. elmondja. Néha Et je elalszom a vais communier szentbeszéd avec ce alatt, péché véniel qui és, n'est pas és pardonné ezzel car a il a été commis bocsánatos après. bűnnel megyek. Hein? Mais Ezzel a bocsánatos bűnnel megyek Dieu me áldozni, ami parle. nem lett megbocsátva, mert a közgyónás után Dieu volt. parle De à mon az Úr cœur. akkor is szól hozzám, szól a szívemhez. par exemple, c'était Például intéressant, nagyon au érdekes début du volt congrès, a on a kongresszus eu ces paroles elején, de Saint Jacques. Hein? amikor hallottuk Szent Quand tu Jakab célèbres szavait, l'Eucharistie, amikor et qu'il y a megünnepled az quelqu'un qui arrive bien eukarisztiát, habillé avec és un badge, valaki érkezik VIP. nagyon jól felöltözve egy VIP tu lui kártyával, dis monte mon ami, monte, És ugye et azt puis tu mondjuk vois un neki, gyere, pauvre type barátom, là, qui gyere. n'a pas de badge VIP, aztán van egy másik Va ember, t'asseoir akinek là-bas. semmilyen VIP kártyája nincs, azt meg C'est- jó hátra ültetik. ça nous pose question. On Itt se dit, mais azért tiens, comment est-ce feltettünk qu'on vit, nous? magunkban kérdéseket, hogyan is Comment est-ce que je suis élünk, attentif aux pauvres? mennyire figyelek a szegényekre, Voyez, mennyire ça, figyelek c'est l'Esprit arra, Saint qui akik est à l'œuvre, hein. rosszabb helyzetben C'est vannak. l'Esprit Saint qui fait... Itt is clic, clic. működnie T'as vu là? kellene a Pose-toi des Szentléleknek. questions, mon petit coco. Hein? Tegyél fel magadnak kérdéseket, gondolkodj el azon, amit Ensuite, látsz. il y a un moment que j'aime, Ezután jön egy olyan pillanat, amit én nagyon szeretek, extraordinaire, c'est l'offertoire. ez a felajánlás. L'offertoire, A felajánlás c'est le moment, frères et Az a sœurs, pillanat, où vous allez être testvéreim, prêtre amikor du sacerdoce commun. a közös papság C'est-à-dire que papjaivá vous allez válunk pouvoir vous mindannyian. offrir vous-même Ez azt jelenti, hogy ce saját que magunkat is les fel tudjuk baptisés, ajánlani. tous les baptisés peuvent Minden faire, megkeresztelt ember meg tudja s'offrir tenni eux-mêmes. azt, hogy felajánlja Mais vous önmagát. avez compris que pour que l'Esprit De Saint vienne en értitek, vous, ahhoz, hogy a il Szentlélek faut eljöjjön justement rátok, s'offrir et s'ouvrir. meg oda kell ajándékoznunk magunkat, Alors, és ki à kell l'offertoire, nyílnunk. A Vous pouvez felajánláskor déposer tout ce que vous letehetitek êtes dans la patène du prêtre mindent, amit ti et vagytok, dire, arra a Seigneur, paténára, ami a je pap t'offre kezében toute van. ma vie, Uram, ma personne, en felajánlom hostie neked az vivante, egész sainte et életemet, agréable. az egész személyemet, C'est un hogy moment ebből is extraordinaire. ostya legyen, élő Où, par ostya. exemple, je vois Ez egy fantasztikus une pillanat. religieuse. Például láttam egy C'est le moment où apácát, elle peut ez a renouveler sa pillanat consécration. az, amikor meg tudja Je me újítani redonne à a toi, Jésus. Je me megszenteltségét. suis donné il y a Jézus, tant újra d'années, mais neked là adom maintenant, magam. dans Már cet offertoire, megtettem je me redonne. számos évvel ezelőtt, de itt most újra neked C'est adom magam. magnifique. És ez Et puis, csodálatos il y a dolog. l'épiclèse Ezt követi az avec epiklézis la consécration. az átváltoztatással. Alors, frères et sœurs, si Tehát, vous vous êtes mis sur testvéreim, la patène Hogyha rajta avec vagytok le azon a pain paténán, ami a et que papnál van, l'Esprit Saint és a vient Szentlélek transformer
jön és pain en corps du Christ, átváltoztatja a il kenyeret vient Krisztus sur vous testével, aussi. D'ailleurs, la akkor prière rátok is rátok száll. eucharistique le dit. Mellesleg az eukarisztikus Il vient ima nous ki is transformer. mondja ezt, Et quelle hogy est jöjj és alakíts át minket. c'est quoi notre vocation? Mi a mi C'est de hivatásunk? devenir des autres Christ. Hogy tulajdonképpen másik On disait Krisztussá avant le váljunk. concile des A humanités de zsinat surcroît. előtt azt mondtuk, hogy Mais emberek être a kereszten, conformés au de Christ. Qui fait olyanok ça? legyünk, mint Krisztus. De ezt ki tudja megtenni, hogy Il olyanok le legyünk? fait. A Szentlélek, és À meg is chaque teszi. Eucharistie. Minden Il le egyes fait eukarisztiában d'autant plus megteszi. que je le lui ai demandé, Sőt, que annál je is me suis donné. többet tesz. Et alors, Azt is megteszi, il y amit a én kérek évidemment tőlem. l'autre épiclèse, És qui van a est másik toute la epiklézis, dimension de charité fraternelle. amelyben a testvéri szeretet egész dimenziója Il est megjelenik, possible, frères et sœurs, que nous soyons lehetséges, dans la même église hogy que quelqu'un qui nous a ugyanabban critiqué a terriblement. templomban vagyunk, egy olyan emberrel, qui nous a aki nagyon blessés. erős kritikával Je illetett la minket, vois. aki bántott minket. Moi, il y a une personne dans ma paroisse Nekem a qui plébánián a egy vraiment, ember van, de mon aki point de vue, fait az du én mal à un de mes enfants. szempontomból bántotta Pas az un egyik truc sexuel, gyermekemet. hein. Vous inquiétez Nem, pas, c'est- nem c'est egy ça, nagyon pas ça du komoly tout. dolog, Mais de vraiment előfordult. quelque chose. Eh bien, chaque fois que je la És vois dans la minden egyes paroisse, alkalommal, et amikor parfois je én suis őt assis à 2 látom, mètres d'elle, néha 2 méterre ülök l'Esprit csak Saint tőle, veut que je devienne un seul a corps avec Szentlélek elle. azt akarja, hogy ő vele Dans váljak la egy charité, testé, a avec le szeretetben, pardon. a Et bűnbocsánattal. ça, c'est l'œuvre de l'Esprit Saint. És ez a Szentlélek műve. Si je dis à l'Esprit Saint, Hogyha azt mondom a Szentléleknek, gyere, alors, celle-là, gyere, de ő rá ne gyere. vous croyez qu'il va venir vraiment? Elhiszitek, hogy tényleg eljön? Il va venir parce qu'il est bon, mais il va El pas fog faire jönni, toute mert son jó, œuvre. Vous me megteszi comprenez? a művét, Et puis vient le moment de la communion, és aztán ezt követi az où áldozás je reçois le pillanata, corps du Christ où flambe l'Esprit Saint. amikor magamhoz veszem Comme dit Krisztus Saint Éphrem, testét, je amin mange lángol a Szentlélek. L'Esprit Saint. És azt is mondhatjuk, Et hogy alors là, megeszem a c'est comme Szent je vous ai Lelket. dit tout à l'heure. És itt, ahogy már mondtam az Ne előbb, montez pas sur votre balcon pour regarder menjetek comment ki a Madame Lidule teraszra, est habillée. hogy quand elle va megnézzétek, hogy a communier. szomszéd hogy van Ou felöltözve, bien, amikor chez áldozni nous, on megy. devait porter on doit Vagy porter son masque. Ne nálunk regardez még pas si ugye je le porte maszkot en kell dessous ou au-dessus du nez. viselni, ne azt nézzétek, hogy az orrom Et alatt, alors, vagy az orrom ce felett sont des viselem. distractions Ezek nagyon m'empêchent szórakozott de recevoir dolgok, Jésus. amik Je ferme megakadályoznak les yeux abban, hogy magamhoz Et vegyem je Jézust. dis, Be Seigneur kell Jésus, csuknom a tu es là szememet, avec ton Esprit Saint. és azt mondanom, Jézus, itt Et vagy velem, vous êtes szent dans mon lelkeddel cœur, együtt. Et je vous ouvre toutes les Mindketten benne portes. vagytok a szívemben, és Vous kinyitom êtes nektek az ici összes chez vous. ajtómat. Esprit Saint, Jézus, je Szentlélek, désire érezzétek tellement magatokat otthon nálam. n'agir Annyira que par szeretném, toi. N'aimer hogyha que par általatok toi. tudnék működni. Sans toi, je ne peux rien faire. Értetek tudnék Voyez? működni. Nélkületek Et- nem tudok semmit csinálni. L'Esprit Saint va nous És apprendre a Szentlélek à recevoir megtanít Jésus. majd arra, À hogy le hogyan recevoir tudjuk dignement. megfelelően magunkhoz venni Mais Jézust, les choses méltóan ne vont pas magunkhoz s'arrêter là. venni. De a dolgok itt Si nem nous érnek vivons véget. l'Eucharistie comme cela, Hogyha így éljük meg az comme une nouvelle eukarisztiát, Pentecôte, mint egy új pünkösd, notre vie va changer akkor az totalement. egész életünk meg fog Pas változni. comme ça, mais petit à petit. Nem Parce qu'on va hirtelen, voir hanem l'action de csak l'Esprit Saint à apránként. tout moment. Et il va se Mert passer a quelque chose de Szentlélek merveilleux. folyamatosan L'Esprit munkálkodik, Saint, és qu'est-ce valami qu'il fait? csodálatos dolog Il fog fait történni. devenir saint. A Szentlélek tulajdonképpen L'Esprit Saint szenté est celui teszi. qui A fait les saints. Szentlélek az, Or, la aki a sainteté, c'est szenteket notre vocation. létrehozza. Comme dit Tehát Saint Pierre, à szentnek l'exemple du lenni saint qui vous a a mi appelé, hivatásunk. devenez saint vous aussi dans toute votre conduite. Azt is mondhatjuk, Selon hogy qu'il est legyetek écrit, szentek, Soyez amint én saints is szent comme vagyunk. votre Père Ezt mondta céleste est Jézus. saint. Legyetek szentek, ahogy Alors- mennyei atyátok szent. Laissons-nous faire par l'Esprit Saint. Hagyjuk, Et hogy pour a la joie du Szentlélek Père, je vous megajándékozzon propose de minket, finir és par azt une petite javaslom, prière. hogy egy imával Je propose fejezzük be d'invoquer l'Esprit Saint. ezt a mai Si vous êtes alkalmat. d'accord Hívjuk a que Szent l'Esprit Lelket, Saint vienne en vous d'une manière hogyha nouvelle, egyetértetek abban, hogy a Szentlélek szálljon le on reste rátok egy simplement újfajta assis. módon, Vous akkor pouvez csak mettre vos maradjunk mains nyugodtan tout simplement sur ülve, vos, tegyétek a comme kezeteket ça sur a vos jambes, térdetekre, pour- en signe tenyérrel d'accueil. fölfelé, mint a Je peux vous befogadás dire que moi, szimbóluma. la première fois que j'ai fait ça, És
Én az első C'était alkalommal, quand amikor j'ai ezt rencontré megtettem, les premiers témoins du ez renouveau akkor volt, charismatique en amikor Belgique. az első tanúságtevőkkel találkoztam a karizmatikus megújulási mozgalomban. Et j'ai mis Beszélgettünk, mes mains imádkoztunk, és et a kezemet tenyérrel fölfele tettem a térdemre, és et je me remegtek a disais, kezeim. et qu'est-ce que les És autres azt vont penser de gondoltam, moi? mit fognak a többiek gondolni rólam. Et j'ai su par après, És quand le aztán groupe est parti en megtudtam, voiture, hogy amikor a ils csoport se sont dit l'un à elment l'autre, autóval, tu as vu pour qui on est venu, akkor c'était pour lui là, le gars. azt mondták egymásnak, láttátok, hogy kiért jöttünk? Érte, azért, akinek remegett a keze. Ez Alors on va voltam én. prier l'Esprit Saint. Tehát hívjuk a Szent Lelket. Seigneur, Esprit Saint, Szent Lélek Úristen, tu es l'amour de Dieu. Te vagy az Isten Tu es szeretete. l'amour qui unit le Te Père vagy az a et le szeretet, Fils. aki egyé teszed az atyát a fiúval. Tu es aussi la promesse de Jésus Te vagy Jézus ígérete pour chacun de nous. mindannyiunk számára. Et d'abord, Seigneur Esprit Saint, Először, Szent Lélek Úristen, nous voulons te remercier szeretnénk parce que megköszönni déjà neked tu es ezt, venu en nous. mert te már A eljöttél notre hozzánk, baptême, bennünk vagy, a a keresztségünk notre óta, a bérmálásunk óta, Dans chacune des Eucharisties, minden egyes auxquelles nous avons eukarisztiában, participé. amelyen részt Et vettünk, peut-être aussi, és talán quand nous avons parlé de toi à akkor nos is, frères, tu étais amikor là. beszéltünk rólad a testvéreinknek, akkor is Seigneur, ott voltál. Szentlélek vois bien Úristen, que jól látod, Nous voulons plus. hogy Nous szeretnénk avons besoin többet, de szeretnénk plus. többek lenni, többre van Plus de szükségünk, force, több Plus erőre, d'amour, több plus de szeretetre, douceur, több plus de tendresse. gyengétségre, Et cela, toi seul, de tu te vagy peux az nous le egyetlen, donner. aki ezt meg tudja adni nekünk. Alors, Seigneur Esprit Saint, Szentlélek Úristen, voilà, mon cœur est ouvert. a szívem nyitva előtted, Prends toute la place. fogadd el Que tu ezt sois tőlem, vraiment töltsd be az le egész maître helyet, de toute ma vie. hogy te legyél az sois életem mon mestere, guide. hogy te legyél a Que tu vezetőm, deviennes mon amour. te legyél az, akit a legjobban szeretek. Je veux te suivre. Szeretnélek Je veux követni, t'aimer. szeretnélek szeretni, Je veux t'annoncer. szeretnélek hirdetni. Fais-moi découvrir mon Add, Seigneur hogy Jésus. felfedezzem Jézust, Fais-moi mutasd découvrir meg nekem őt, l'amour du Père. mutasd meg az Atya szeretetét, Et si tu le veux, Esprit és Saint, hogyha akarod, envoie-moi. Szentlélek Fais de Úristen, moi küldj el Le engem, témoin tégy de engem Jésus. Jézus dans le monde. tanuljává a világban, Comme tu voudras. ahogy Quand tu szeretnéd, voudras. amikor szeretnéd, voudras. ahol szeretnéd. Amen. Amen. Au nom du Père, du Fils, Az et du Atya, a Saint-Esprit. Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Alors, on va applaudir Jésus. Akkor tapsoljuk meg D'accord. Jézust is. Vous aimez Jésus? C'est Szeretitek lui. Jézust. Merci Jésus. Neki kell Amen. köszönetet mondanunk. Gloire à toi Seigneur. Nous te Köszönjük bénissons et Jézus. nous t'aimons. Dicsőség Alléluia. neked. Alleluja. Dear guests,
We thank you so much for Kedves gracing vendégek, this nagyon lecture with szépen your köszönjük, presence, hogy and we trust megtisztelték that ezt az we will előadást see you again jelenlétükkel, at our és next bízunk benne, hogy lectures. következő Please előadásunkon take a is look at the találkozunk projector, önökkel, where you can majd a find the list of kivetítőn programs for láthatják a tomorrow. holnapi Have a wonderful programok listáját. afternoon, and Nagyon enjoy szép the rest délután of your kívánunk day. önöknek, és Köszönjük, hogy élvezzék a jelenlétükkel napfennmaradó részt. megtisztelték a mai fakultációt. Bízunk benne, hogy a következő előadásainkon is viszont láthatjuk egymást. A kivetítőn láthatják a holnapi nap programját. További szép délutánt kívánunk önöknek.